Nagyon-nagyon szépeket lehet csinálni, de hát nyilván nem lehet mindig tökéletesen egyformára, de ettől függetlenül nagyon jól meg tudják már ezt csinálni. Ma már a legtöbb helyen olyan implantátumot használnak, amit nem kell cserélni. Általában, ha nincs vele probléma, akkor az már egy végleges megoldás. Régebben még olyan 10 évente javasolták a cserét. Na, hát akkor beszéljünk egy kicsit arról, hogy hogyan is zajlik ez a tetoválás. Ugye van egy első találkozás. Az első találkozás az mindig egy hosszú út vége, mire hozzám elértek, és ezért is vagyok én az i-napon, mert én vagyok az utolsó lépés. Így, igen. Hát nyilván valamilyen formátumban megkerestem, hogy szeretnétek jönni. Én nagyon szeretem azt, hogyha létrejöhet egy előzetes konzultáció. Az előzetes konzultációnak az a lényege, hogy amikor megérkeztek, egy kicsit beszélgetünk. Én is bemutatkozom, látjátok a helyet, elmondok mindent, meg lehet kérdezni mindent, meg is rajzolom gyorsan, csak ilyen látványrajzban, tehát. És egy kicsit megismerkedünk egymással, mert én szerintem nagyon fontos, és ez egy nagyon intim munka. Tehát fontos az, hogy egy olyan bizalmat tudjunk kiépíteni egymás iránt, ami utána megkönnyíti a munkánkat. Nyilván erre nem mindig van lehetőség, mert ha valaki nagyon messze lakik, én Óbudán dolgozom, és azt mondja, hogy ő nem szeretne feljönni, akkor ezt meg tudom oldani rugalmasan, megbeszélünk minden telefonon, és amikor ott van, akkor fogom elmondani azt, amit elmondanék egyébként az előzetes konzultáción. Úgyhogy én szoktam javasolni, hogy ha lehet, akkor találkozzunk, ha nem lehet, akkor pedig telefonon értekezünk. Az e-mailt én kevésbé szeretem, sokkal jobban szeretem a személyes kontaktusokat, de nyilván lehet írni e-mailt is, úgyis utána kérek egy telefonszámot és fölhívlak, mert én nem tudok leírni 3 oldalt, mert nem az én világom, inkább fölhívlak. Na, oké. Kezelési protokoll. Ugye minden beavatkozásnak van egy menete, ennek is. Én ezt egyébként komolyan is veszem, és szeretném is úgy csinálni, ahogy kell. Az első lépés az, hogy fotót készítünk. Ez a fotó utána elkerül egy mappába. Minden vendégemnek van a laptopomon egy mappája, a nevével ellátva, ahol a fotói szerepelnek, egy Excel táblázat, amiben be van írva, hogy mikor csináltam, mit csináltam, mivel csináltam, illetve a kezelési adatlapja van elmentve. Mindenkinek elmentem a telefonszámát, az e-mail címét, ha bármi van, tudjunk egymással kontaktálni. Engem nyugodtan lehet bármikor hívni egyébként, én ezt mindig elmondom minden vendégemnek, mert ha nem tudok fölvenni, akkor majd visszahívom. Jó, tehát elkészül a fotó, bekerül a mappába. Szoktam engedélyt kérni arra, hogy a saját kezelőorvosotoknak, aki a műtétet végezte, elküldhessem ezt a fotót, természetesen ez csak egy ilyen fotó. Erre azért van szükség, mert szerintem az orvosoknak is sokat jelent az, hogy a hozzájuk forduló betegeknek tudnak mutatni olyat, mert nyilván aki a betegség elején tart, annak egy támpont az, hogy látja, hogy oké, ezt most meg kell csinálni, ezt az utat végig kell járni, de az út végén azért meg lehet csinálni ezt szépen, és helyre lehet állítani. Jó, tehát akkor ugye mondtam, hogy megtörténik a digitális regisztráció, utána jön az, hogy megszerkesztjük, megrajzoljuk a bimbót, hogy hova kerüljön, stb.
és elgondolkodunk azon, hogy milyen színnel csináljuk. Majd fogjátok látni, lesz azt hiszem egy olyan dia, ahol a kikent pigmenteket látjátok. Soha nem egy színnel dolgozom, mindig többel, azért, hogy minél inkább plastikus hatást tudjunk elérni. Kiválasztjuk a megfelelő modult, vagyis hát nyilván én választom ki, beállítom a gépet a megfelelő leütés számra, stb. Kiválasztjuk a színeket. Igen. Na most azt is tudnotok kell, hogy miután a tetoválás bármelyik fajtája egy minimál invazív eljárás, ami azt jelenti, hogy a bőrön egy minimális sérülést okozunk, ezért nagyon oda kell figyelni a higiéniára. Bocsánat. Ugyanolyan higiéniai körülmények között dolgozom, mint az orvosok egy műtőben, tehát gumikesztyűvel, steriltővel, egyszerhasználatos termékekkel. Ugyanazt az fertőtlenítőt használom az ottani szepret, amit a műtéteknél ők is. Tehát mindenfajta ilyen fertőzés veszélyt teljesen kizárhatunk. Amikor elkészül a tetoválás, akkor leszoktam ragasztani, vagy egy ilyen raktapasszal, vagy egy másikkal, teljesen mindegy. És akkor az a kérésem, hogy azt a raktapaszt aznap hagyjátok fönt, este otthon le lehet venni, és gyakorlatilag utána már nem kell ragaszgatni, hagyni kell, hogy szépen szárazon gyógyuljon. Na, itt látjátok azt, hogy ugye van az eredeti melvin bow, mert itt egyoldali masztektómia volt, ugye körülötte az a vörös kör, az a műtétnek a következménye, hogy megcsinálták ezt a helyreállító műtétet, és akkor elkezdem köré fölrakni a színeket, hogy mik legyenek azok, amikből kiválasztjuk. Általában 3-4 féle színnel dolgozom egyszerre, van, hogy keverem ezeket, van, hogy egymásra építem. Ez teljesen lényeg, ez már technikai dolog, ez benneteket már nem érdekel, nektek csak az a lényeg, hogy a végeredmény szép legyen. Tehát akkor maga a sminktetoválás. Kezdődik egy konzultációval, ami lehet egy külön alkalom, lehet egy beavatkozás előtti alkalom. Kitöltünk egy adatlapot, ahol én különböző kérdéseket teszek fel az egészségi állapotra vonatkozóan. Ez egy részletes kórképet ad nekem. Nagyon fontos, hogy tisztázzuk azt, hogy bármiféle kontraindikáció van-e. Általában szerencsére nem szokott lenni. Megbeszéljük az utóápolást, tehát azt, hogy otthon nektek mit kell csinálni, illetve beírjuk a kontrollidőpontot, és akkor gyakorlatilag egy hónap múlva találkozunk. Na, hát különböző rajzokat készítettem én, különböző technikákkal. Ez a rajz például arra a technikára készült, amikor kialakítják egy vízszintes vágással magát a melbimbót. Akkor van olyan, ahol nincs melbimbó, de majd mindjárt látjátok ezeket élesben. Az, hogy hogyan is zajlik maga a tetoválás, amikor meg van rajzolva a bimbó, akkor az első lépés az, hogy nekem ezt át kell jelölnöm, ezt referencia átvitelnek nevezzük, és itt ilyen pixel technikával átjelölöm a formát, mert ugye utána folyamatosan törölgetni fogom, tehát a rajz el fog tűnni. Utána elindítok egy light satírt az alapszínnel. Utána kialakítom magát a bimbót, tehát nem csak a bimbó udvart, hanem magát a bimbót, és különböző árnyékolási technikákkal próbálom úgy megcsinálni, hogy minél inkább természetes, és minél inkább 3D-s hatása legyen, és akkor még lehet bele ilyen kis mirigyeket is rakni, meg mindenfélét, tehát
rendkívül kreatívan meg lehet csinálni. Sokszor könnyebb, amikor mind a két oldal meg kell csinálni, mint amikor csak az egyiket. És van, hogy szebb is. Na, akkor nézzünk egy pár dolgot. Itt ezen a képen háti lebegyforgatással, latissimus lebegyforgatással oldották meg azt, hogy a hiányzó bőrlebenyt pótolni tudják, és ez alá tudják betenni majd az implantátumot. Nem tudom, ti láttok onnan egyébként? Jó, mert én innen oldalról nem vagy. Oké. Egy olyan képet tettem föl nektek ide, hogy előtte, ugye látszik ez a babér alakú pótlás, amit egyébként hónaljon keresztül forgatnak előre, tehát ez nem olyan vágják és aztán előre rakják, hanem ezt hónaljon keresztül forgatják előre. És itt láttok egy gyógyult areola pigmentációt, ez az oldal az, amit én csináltam, ez az oldal az eredeti. Jó, tehát ez volt a latissimus lebenyes megoldás. Oké. Itt is latissimus lebennyel oldották meg egyébként a szövetek pótlását, és itt van a kérdésedre a válasz. Tessék? Nem értem? Jó, oké. Hogy ha megnézed, itt nincs bimbó kialakítva. Ez csak a tetoválás. Jó, tehát azért mondtam, hogy valóban neked kell döntened, és ha megnézitek, látjátok, hogy ez azért sokkal intenzívebb még, mint a másik oldal, de ettől nem kell megijedni, mert ez gyönyörű lesz. Parancsolj! Nekem egy nagyon buta kérdés. Nincs buta kérdés. Amikor kialakítják ezt a wellbeing óvófótát, azt tudjuk színezni, vagy az tudjuk. Olyan színű marad? De nincs buta kérdés, ezt azért szeretném elmondani, mert hiszen hát onnan tudnátok, tehát nem foglalkoztatok vele. Na, menjünk tovább. Itt mellmegtartó műtétet csináltak. Ez az a típus, amikor nem forgatnak lebenyt, hanem csak berakják az expander implantátumot, és amikor sikerült a bőrt megfelelően tágítani, akkor helyezik be a rendes szilikont. Előtte, közvetlenül utána gyógyultam. Jó? Igen, itt is a mellmegtartó technikát alkalmazták. Látjátok azt, hogy, és itt visszatérnék a mennyi idő múlva lehet jönni kérdésre. Bocsánat, nem vagyok beteg. Gyújtsál rá! Hoztál? Jó. Ugye itt van maga a vágás. Az implantot alulról helyezték be, de a bimbót a vágásban alakították ki, tehát ez itt mindenképpen a 2 hónapot meg kell várni. Ez lett a végeredmény. Késésre vagyunk? Nem, én csak azt akarom, hogy szépen lassan majd, de nem tudom mennyi van. Nem sok. Szépen Szépen lassan toljam, azt mondta Bori. Jó, ez is egy közvetlenül tetoválás után készült kép, azért fényes, mert van egy speciális ápoló, amivel ilyenkor bekenem, lefertőtlenítem, és utána ragasztom le. Így néz ki. Azt a milyen vitkó. Ugye? Minden így félmondom. Hát ezt jól fölturboztál, valóban. Tök jó. Jó, így sincs bimbó kialakítva, csak a tetoválás. Jó? Igen, hát ugye, amiről beszéltem nektek, hogy az aszimmetria, mint olyan, az van, hogy fennáll, ezzel nem tudnak mit csinálni, de akkor is, hogy amikor elkészült maga a tetoválás, szerintem már az aszimmetria sem annyira zavaró. Bocs, Móni, de nekem is van 8 éve együtt élek vele, monokinézek, tehát hogy Igen, hát... életben vagyunk, tehát mindig így van. Még betettem ide egy képet egy szemöldökről, mert hogy ugye azt is hoztam nektek a tombolába, hogyha valakinek szüksége lenne rá.
Igazából a hivatalos állásfoglalás az, hogy a kemoterápiás kezelés alatt ne tetováljunk. De volt, aki már megkeresett engem azzal, hogy ő kemót fog kapni, vagy kapott egyet, és hogy most akkor gyorsan csináljuk meg. Én megmondom őszintén, én megcsináltam. Nyilván nem lett semmi baja, mert ugye akkor még láttuk az eredeti szemöldököt, tehát ezért elvállaltam. Itt találjátok az elérhetőségemet, hogyha valaki szeretné, de mondom, hagytam itt névjegykártyát, nyugodtan keressetek meg. Itt már csak a privát telefonszámomat írtam föl, úgyhogy tegyen vissza. Mondom erre, hogy a Móniék szoktak posztolni az ártitkos csoportba, jó? Tehát ott azért ugyanúgy megtaláljátok őket. Egy filmet közben, ez pár perc. Ők menjenek egy perc, persze, hogy én előttem a marzsot, és beküldök mindenki. Jó. Még készültem nektek. Szóval készültem nektek még egy filmmel, ami munka közben készült egy valamilyen workshopon. És ez elindult már szerintem? Jó. Jó, hát ez nem tudom mikor készült egy workshopon, itt igazából élőben csináltam meg egy melbimbót, a kolléganők nyilván nézik, úgyhogy itt lehet látni, hogy ez hogy is zajlik. Egy ilyen izolációs lappal le van takarva a környező terület, hogy hát igyekszem mindent úgy csinálni, hogy a lehető legkevésbé legyen zavaró, kényelmetlen, mert hát ugye nem vagyunk egyformák, van, aki zárkózottabb, van, aki már előszobába vetkőzik, van, akit úgy kell rábeszélnem, hogy vegye le, mert különben nem működünk. Na, itt láttátok azt, hogy ott volt ugye a 4 szín, ezeket tematikusan viszem fel úgy, hogy elérjük azt a hatást, hogy kiemelkedjen. Ez többféle megoldással történhet. Igazából ezzel nem akarnak fárasztani benneteket, mert ez nektek mindegy, nektek az a lényeg, hogy a végeredmény olyan legyen, mint az eredeti. De bocs, egyébként én ez még ilyen saját tapasztalatokat tegyek hozzá. Nekem ugye teljesen nem filmet ugye nem csináltunk, de kép készült akkor, meg nem tudom mikor, 1000 éve. De nekem például szerintem a legtöbbet ugye érzéketlen a... Ezt mondtam. Hogy igazából én tényleg semmit nem éreztem. Tehát annyira én nem tudnám a rendes, mert nem is szabad a rendes tettóhoz hasonlítani sem, de hogy én semmit. Igen, hát ezt meg is beszéltük, hogy ez miért van. Úgyhogy ja, igen, tudom, mit akartam mondani nektek egy nagyon aranyos történetet. Ugye nagyon sokféle hölgy keres meg engem ezzel a problémával, életkor sajnos a 20 évesek is már beletartoznak, de a legidősebb páciensem az 76 éves Marika volt, aki azt mondta nekem, nagyon szépen csináljak ám neki, mert így nem lehet új kapcsolatot építeni, és a nyugdíjas klubban Perna de úgy varol neki. Úgyhogy Marika nagyon cuki volt, mert egyszer nem tudtam meggyőzni róla, hogy nem vagyok orvos, de minden leletét beolvasta nekem a telefonban. Mondtam, hogy jó lesz, csak azért menjen el a kezelő orvossághoz is. Hát ha van ideje rá a pasizás mellett. Ennyi. Na hát én köszönöm szépen a figyelmet, én ennyit szerettem volna. Köszönöm, aranyosak vagytok, várom a kérdéseket, hogyha kint valakinek van. Jó, és még egy kicsit maradok, aztán mennem kell vitorlázni. Nagyon szépen köszönjük neked. Mindenki ülj le, légy szíves. Nagyon fontos lenne, hogy leüljetek, és aki nincs itt, az így áll.
Köszönjük. Ági, ad neked egy szép virágot. És akkor az Áginak van fontos infója, és aki nincs itt, az így jár, mert azért tudjátok, hogy a holnapi